üdvillő módon mindenkinek esment. Egy inverter teszttel készültem, illetve hogy Sándor készült vele, nem én. Én csak elvégzem magát az inverter tesztet a szokásos módon, hogy lássuk, hogy mennyi az annyi. Az 5 kW-os inverterét egy kicsit kezdi kinőni, úgyhogy vásárolt egy 10 kW-os változatot, és akkor abban már bele fog férni minden gond nélkül. Ráadásul, ha már az ember választ egy ilyen nagyobb készüléket, akkor ügyelve vásárolja meg, és olyat választott, aminek 2 MPPT-je van, hogy 2 különböző napelemszringet is rá lehessen fűzni. Na meglátjuk, hogy ez valóban 2 MPPT-se, vagy csak 2 bemenet van. Nagyon reménykedem benne, hogy minden úgy van, ahogy megírták. És arra is kíváncsi vagyok egyébként, hogy fog viselkedni a gyakorlatba, ugyanis ez egy iGrid-es változat. Ennyit már tudok róla. Na de, nyissuk ki, nézzük meg, hogy milyen az olyan. Sándornak köszönhetjük a videót, szóval tehát nagyon köszönöm neki már így előre is, hogy elküldte az invertert azért, hogy megnézzük, természetesen vissza fog hozzájutni. Nagyon rövid időn belül igyekszem nem itt tartani magamnál, hogy minél többet tudja használni. Nem csak a doboz nagy, én úgy látom, hanem mekkora ez az inverter, de tehát így láttam már nagy invertert, tehát sokféle változat volt már nálam, de ekkora hatalmas, hát ez brutál. Természetesen Wi-Fi is jár a készülékhez, amit természetesen nem fogunk regisztrálni, ezt majd ő regisztrálja magának. De egyébként a szokásos SmartS nagy valószínűség, SmartS-es változat, igen. De természetesen ugye azt gondolom tudja mindenki, hogy attól független, hogy a SmartS-szel beregisztrálunk egy készüléket, ugyanúgy lehet nézegetni a Dress monitoron is, és még egyéb felületeken is, ugyanazzal a felhasználó név és jelszópárossal be lehet lépni más alkalmazásokba is. A csomag tartalmaz egy sorosport Ethernet átalakítót, nyilvánvalóan az Ethernet fog menni az inverterbe, sorosport az pedig gyakorlatilag csatlakozik vagy a számítógéphez, vagy a Wi-Fi plughoz. Van nekünk egy használati útmutatásunk, némi kis MC4 csatlakozóval ellátva, hát ettől mondjuk minőségebbit kéne szerintem venni. Hát abban az esetben, ha be akarunk küldeni valóban 2x18 ampert ezen a csatlakozón. 39 centi, szer 53 centi, szer 14 centi. Hát ez elég nagy, maradjunk annyiba. Az alsó részen egyébként itt van a akkucsatlakozónk, szép nagy lukat vágtak rá, hogy férjen benne minden. Van egy BMS csatlakozónk, egy Wi-Fi csatlakozónk. Nagyon-nagyon menő, hogy egy fémmel lezárták az MC4 csatlakozókat, hogy ne törjenek el a szállítás során. Földelőcsavar, AC bemenet, AC kimenet és másodlagos AC kimenet. Oda bent pedig 3 nagy ventilátort látunk, tehát ezen az oldalt is van egy, középen és jobb oldalán is. Száraz adatok, inverter és töltő, 10,2 kW-os plusz, dual MPPT, fehér-fekete, -10-től 50 fokig, PV bemenet 360 volt ugye a névleges, maximum 500 volt, 90-től 450 voltig működik ugye az MPPT-nk, 18 ampere per 2 csatorna, és full load MPPT 360 és 450 volt között, tehát ugye ezt a tartományt kellene megcélozni vele. Maximum 5400 watt plusz 5400 watt, maximum töltőáram napelemből 160 ampere, AC oldal 220-tól 240 voltig variálható, betáplálás hálózatba 195 volttól 253 voltig, 49 Hz-től 51 Hz-ig, plusz-minusz 1 Hz, névleges kimenő áram 44,3 ampere, hatásfok 0,99-es, hát ezt azért megnézném. Maximum Conversion Efficiency az 98%, tehát DC-ről AC-ra 98%-os hatásfokkal dolgozik a készülék, 50 vagy 60 Hz-re beállítható, és ami érdekesség még számunkra az az, hogy full load, tehát 10,2 kW-ig kiterhelhető a készülék, az egyes számú csatlakozónk 10,2 kW ki tud menni, míg a második csatlakozónk csak 3400 W tud kimenni. És van itt egy ilyen kis kiegészítésünk, hogy main load cutoff voltage 52 volt DC.
ezt nem tudom mire vélni. Az 52 volt, az még nagyon nem leverült aksi, hogy itt már megálljon a rendszer. Return voltage 54 volt DC, tehát hogy mikor indul vissza. És AC bemenet 230 volt, maximum 50 ampere, 50 vagy 60 Hz. Surge power 20.400 volt ampere. A hálózat maximum töltése 140 ampere lehet. Akku oldal 48 volt DC, és maximum 212,5 ampere. Fölkerült az inverter a falra, éppen csak, hogy felfért, de mekkora hatalmas már a sárga mellett. Hát ez brutál nagy. Egyébként a bekötés az teljesen egyszerű, közérthető alapvetően. Némi kis felirat azért elfért volna ide valahova, hogy pontosan mi hova kell kötni, mert ugye csak az alsó lemezen van, én nekem meg elég rosszul talál látni, mondjuk ez az én hibám alapvetően. Attól függetlenül kétszer mér, egyszer vág kategória van, tehát ugye többszörösen átnéztem mindent az indítás előtt. Persze még nem indítottuk el, most akarom először elindítani. Jelen esetben elő kellene tölteni a kondit, tehát csak úgy biztosítékot nem kapcsolunk fel soha. Tehát fogjuk magunkat, előtöltjük a kondit, és egy soros izzón van gyakorlatilag, és gyönyörűségesen szépen lassan föltellik a kondenzátor. Eddig egy 12 voltos izzó volt, aminek 2 filamentje volt, és szépen sorba volt kötve, de én azt durvának találtam, úgyhogy egy nagyobb izzót tettem oda, és most szépen lassan fut fel a feszültség. Ott is vagyunk, hogy 55 volt, ez egy 50 volt, 54 volt. Így, amikor már 54 volt környékén járunk, akkor felkapcsolhatjuk a nagy biztosítékot is. Tehát ezzel az első biztosítékkal egy izzón keresztül ott van egy szép nagy izzóm, csak a kondenzátorokat töltöttem elő. Most már, hogy nagy áramot is tud kapni a készülék, elindíthatjuk, itt az oldalán van a gombocska. Lássunk csodát, hogy hogy működik a készülék. Már mutatja is nekünk, hogy 56 volt, még mindenütt nulla van. Tetején elvileg világítni kény neki. Világít pirosan. Megjött a 230 volt. Itt is mutatja nekünk, hogy mi van. Ezen a kijelzőn egyébként így nem teljesen egyértelmű minden, hogy pontosan mi történik, mi aktív, mi nem aktív. Annyit viszont látok, hogy 56 voltos az akku. Nincs fogyasztás hálózat oldalon, és 230 volt rendelkezésre áll. Villog is egyébként az inverter per AC. Nem tudom, hogy mennyire látszik ez a dolog, remélem, hogy látszik. Alapvetően látjuk, hogy van már kimenetünk, az akut azt látjuk, és azt is látjuk, hogy valami kis merítés is van az akuból. Hát most abból megyünk, hát ugye 200 amperes méréshatárba elég nehezen lehet megállapítani, hogy mennyi is az a folyamatos fogyasztás. Na de lássunk akkor egy dolgot, hogy mit kell itt csinálni. Hát, na várjál. Hó, te úgy átvert! Hát nem azt hittem, hogy érintős. Hát meg kell kicsit nyomni. Hát nem, úgy csak nagyon érzéssel. Na jó, nem érintős gombnyomások vannak lényegében. A lényegünk viszont az, hogy én legelőször is be akarok menni a menübe, és el akarom ezt a sipolást tüntetni innen, mert én nekem ez nem, nincs rá szükségem, semmim sem kívánja ezt a csipogást. Ő lesz az. Beep off. SP, ezt is áttesszük FEP-re, kilépünk, és innentől kezdve néma lett a készülék. Jaj, de jó. Ott is van egyébként a kis ikonunk. Remélem, hogy látszik. Első dolog, amire nagyon kíváncsi vagyok, hogy állunk a pen relével. Nagyon remélem, hogy nem spórolták ki belőle. Tehát mérünk fázis és nulla között legelőször is. Csak azért, hogy legyen ellenőrzésünk. És egy kézzel, ha menne, ott is van, 232 volt van. Oké, akkor most mérjünk egyet a védő és a fázis között. Hát nem biztos, hogy a védő és a fázis között mérek, de a lényeg az, hogy 89 volt van, tehát itt pen relé már nincs. Mérek egyet akkor a nulla és a védő között.
vagy a fázis és a nulla között, mindegy. A lényeg az, hogy már az előző mérésből láttam, hogy itt 159 volt, 88 volt, hát akkor nincs penrelénk. Tehát ezt már ki is spórolták a készülékből. Ettől függetlenül a készülék lehet jó, de nincs penrelénk, tehát ugye szigetüzemmódban össze kellene húzza gyakorlatilag a védőt a nullával. Ahhoz, hogy félrelét tudjunk üzemeltetni a készülék után. A beállításokat egyébként úgy lehet kezelgetni, hogy hosszan nyomjuk az entert. Nyilvánvalóan itten csipogna, mint az őrült, mivel lenémítottuk, most így nem fog, de körülbelül 5 másodpercig kell nyomni, és akkor meg fog jelenni nekünk a menü. Mikor ez megjelent, akkor gyakorlatilag itt tudjuk ezeket a dolgokat állítani. Tehát SBU-ba tettem itt a dolgot, 90 amperes töltőáram, stb. Tehát itt mindent beállítgattam. Ami nagyon-nagyon fontos, az az, ugye ha váltani akarunk, akkor ugye megnyomjuk egyszer az Entert, és mikor elkezdett az érték villogni, akkor tudunk ugye változtatni. A módon például, vagy amelyik menüben vagyunk, nyilvánvalóan bármilyen értéket. Jelen pillanatban ugye nekünk jó lesz az SBU, tehát megnyomom az Entert, abba hagyja a villogást, tehát elmentette. És ugye a felle nyilakkal szépen tudunk variálni. A könyvből nem derült ki az egyébként, hogy a hálózatba táplálás az milyen értékek között variálható. Az alapbeállítás az ugye 10 amperes, per pillanat 2 amperen van, de egyébként 2 amperenként állítható a dolog, egészen 30 amperig. Tehát maximum 30 amperrel fog betáplálni a készülékünk, amennyiben megengedjük neki. És ott volt tehát 30 amperes a legnagyobb érték. Jelen pillanatban most ezt levettem 2 amperre. Teljesen mindegy, mert úgyse fogjuk neki megengedni, hogy betápláljon, vagy legalábbis még nem az a teszt van per pillanat. Na de így kell beállítani egyébként a dolgokat. Itt, hogyha egy kicsit pityegtetünk, akkor láthatjuk itt a voltampereket, ami elég érdekes, ugye 0 watt, 92 voltampere elmegy valahova. Mindegy, végül is, nincs jelentősége. Mivel most más forrásunk nincsen per pillanat, éppen ezért csak a kimenetet mutatja és az akut, de egyébként hálózatot tudunk neki adni, hogy lássuk, hogy hogy működik az, amikor megkapja a hálózatot. Akkor szépen mutatja itt nekünk a dolgot, és egyúttal azt is meg tudjuk nézni, hogy pontosan mennyi a hálózatból vételezett hasznos teljesítmény, ami konkrétan 3,7 watt. Tehát nyilvánvalóan egy részét az akuból veszi, egy részét pedig a hálózatból, de jelen pillanatban SBU üzemmódban vagyunk, tehát ugye nagyon-nagyon fontos, hogy most az akut használjuk, és a hálózat csak készenlétben van. Ha itt egy kicsit lépegetünk, akkor láthatjuk, hogy 230 voltot kapunk a hálózatból is egyébként. És úgy nagyjából ennyi technikailag, tehát megnézhetjük azt, hogy ha én átrakom hálózati üzemmódra, hogy ne akus üzemmódba menjünk, tehát ne SBU-ba, akkor azt mondom neki, hogy menjünk USB-be, tehát ne foglalkozzon az akuval, és akkor ilyenkor hallhattuk a relét, és ott írja is, hogy AC bypass van per pillanat, és ilyenkor a pirosból kékre változott nekünk ez a kis ledünk, és alapvetően továbbra is 3,5 watt a hálózatból vételezett, de ez ugye a hasznos teljesítmény, tehát azért meddő van mögötte, de számunkra ez egyáltalán nem fontos, mivel hát a meddőt más valaki fogja úgyis rendezni, nekünk azt nem számlázzák ki. És érdekes módon mindig a helyzetet mutatja, mintha nekünk az milyen fontos lenne. Ilyenkor természetesen a két érték az teljes mértékig egyforma. És csináltunk még egy olyan kísérletet, ha már ezt megcsináltam, hogy én beállítok a hálózatomba 220 voltot, mivel hogy átállítottam a hálózatomat 220 voltra, és az aktív kimenetünk az AC bypassban van, éppen ezért 220 a kimenő is. Hogyha én ezt visszaállítom most SBU üzemmódba, akkor nagy valószínűséggel át fogunk váltani 230 voltra, de ezt meg is nézzük. Megtörtént, és akkor így már 220 áll készenlétbe, és 230 az, ami valójában kimegyen a fogyasztókhoz.
Nézzünk akkor egy kisebb kis fogyasztás indítást, amikor ugye este történik meg a dolog, és SB User módban vagyunk. Arra gondoltam, hogy elindítom a tűzeffektet a kis kandallóba. Hát ez nekünk van túl sokat nem eredményez, alapvetően az teljesen nulla. Hát akkor indítsuk el az első fokozatot, hogy fűtsön is. Így gyakorlatilag azért már látjuk, hogy valami azért már történik. 885 watt körül vagyunk nagyjából. Itt is látjuk egyébként, hogy ugye elindult az áram, de ugye olyan kevés áramról beszélünk, hogy ezt még az óra még meg se tudja mutatni. 900 voltampernek mondja, és 23 amperrel merül az akunk. ,9%-os a terheltség, teljesen jó. Lássuk, hogyha egy kicsit adunk az érzésnek, mondjuk legyen egy picit nagyobb a fogyasztás, akkor 1,8 kW-ra ugortunk, és azért itt is látjuk, hogy hát igen, itt azért már csorognak az amperek, és itt is csorognak az amperek. Hát ő most ilyen 40 amper közelít mond, de 40 amper alatt van. Hadd lássuk, hogy a készülék mit mond. Egyébként ő is azt mondja, hogy 39 és 40 amper között van, tehát egész pontosan mér ez a kis óra szettünk. De szépen jó, nyomja a meleget, nagyon jó ez a kis valami. Egyúttal csinálhatunk akkor egy ilyen kis tesztecskét, hogy hogyan vált át a hálózat és a akus üzemmód között. Ezt ugye akkor úgy csináljuk, hogy átállunk utility módra. Tehát SBU-ból átmegyünk USB-re. És kilépünk. Tehát akkor most mindent a hálózatból vesz, innentől kezdve, ott meg is jelent szépen a dolog, hogy 1640 watt, ami a hálózatból jön. És itt is annyi egyébként, hát itt valamivel kevesebb érdekes módon. A lényegi körünk az az, hogy most per pillanat működik a dolog, és ha én elveszem tőle a hálózatot, akkor fogjuk látni, hogy egy megvillan egy kicsit majd a háttérvilágítása a kandallónak. De így ennyi. Nézzük meg ezt a mutatókon is egyébként, hogy működik. Tehát jelen pillanatban akuról megyünk, adok hálózatot. Mikor átváltunk, lejjebb fog menni a mutató egy kicsit, erre a mutatóra kell koncentrálni. Most elveszem tőle. Tehát szépen működik a szünetmentes mód is, nem esik le a feszültség a halálba. Egyébként a készüléknek a hangját halljuk, nem olyan nagyon üvöltően hangos, de 1,8 kW-nál azért már beindulnak a ventilátorok. De nem azonnal, tehát, és most ki is kapcsolt egyébként. Per pillanat csak a sárga az, ami zürög egy kicsit. Kicsit felleges az időnk, de legalább már nappal van, illetve hogy reggel 7 óra. Lássuk akkor a készülékünket immáron napelemmel. Legelőször is elindítom. Lássuk akkor, hogy minden rendben van-e. Most miért ne lenne rendben? Hát este is rendben volt minden. Még nem indult el. Hopp, elindult a készülék. Piros üzemmódban vagyunk, azaz akus üzemmódban. Adok neki PV1-et és PV2-t. Meg is jelent nekünk itt a jelzőn, hogy kis nyilacska is mutatja, hogy igen, töltés van, és ez a kis nyilacska gyakorlatilag a lenti nyilacskából jobbra mutat, ami azt jelenti, hogy most éppen akut töltünk. Azt látom egyébként, hogy valóban akut töltünk, mert a kulométer is ezt mutatja. Most kicsit várok, hogy a nap kisüssön, ugyanis a szekrényem az 100 amperre van hitelesítve, maximum 100 amperre. Hiába annyi sok akum van, a kis megszakítóim összesen nem engednek ki többet, mint 100 amper. Ha többet akarok kivenni, akkor szépen csendbe így lecsattingatják majd a kis megszakítókat egy az egybe. Hát
Ez egy természetes jelenség, nem hiba. Én 5 kW-ra terveztem ezt a rendszert, és az 5 kW-os inverteremet tökéletesen ki is szolgálja. Most viszont többet szeretnénk belőle kivenni, és csak akkor fog működni a dolog, hogyha a napocska is besegít. Jöjjön egy kis klasszikus teszt, olajradiátor, kompresszorindítás, és természetesen kis villanykályha plusz sok hősűsí. Akku és napelem segítségével SBU üzemmódban. Na, tehát az órák fel vannak készítve, rádobok egy 1,5 kW-os terhelést, minden további nélkül egyébként, gond nélkül. Rádobok egy nagyobb terhelést, minden további nélkül 2,4 kW. Hát ugye természetesen ezzel semmi gond nincsen, majdnem napelemből megkapjuk egyébként. Sőt, kicsit az MPPT-ből lomha idézőjelbe, csak ha megállítom. Tehát elindítom hirtelen a 2,4 kW-ot, és akkor kicsit gondolkozik a készülék, hogy most akkor mi legyen, ja Istenem, hol az akku, és aztán elkezd éppen bedolgozni, és elkezdi felemelni a napelemből bejövő teljesítményt. Meg is kapjuk egyébként. Tehát kicsit gyorsabban is reagálhatna. A lényegünk viszont az, hogy csináljunk kompresszorindítást. Hadd lássuk azokat a mérőkéket, hogy hány amperre ugrunk ki, mi történik. Érdekes volt. Tegyünk rá alapterhelést. Arra gondoltam, hogy egy ilyen 1,5 kW-os, tehát kettes állásba az olajradiátor, és úgy ráindítani a kompresszort. Természetesen minden további nélkül. Menjen valami keményebb. 2,4 kW, és így induljon rá a kompresszor. Minden további nélkül. Na most itt kezdünk problémába ütközni. Abba az értelemben, hogy oké, hogy elbírja indítani, az ampermérőnknek lassan le fog szakadni a mutatója. Erre az ampermérőre gondolok. Láthatjuk azért milyen tüskék szaladnak ki. Szóval én azt mondom, hogy csináljuk másképpen a dolgot. Elindítom a kompresszort, és elkezdek ráindítgatni dolgokat azért, hogy az ampermérőnket ne süssük meg. Előkészítek mindent, hogy csak kelljen felfele kapcsolni sorba, és lássuk, hogy én 30 amper fölé akarok menni mindenféleképpen folyamatos fogyasztásba. Előkészítettem mindent egyébként, ide magam köré szerveztem. Alapvetően a szekrényem 100 amperre van hitelesítve, hát valamivel többel is lehet fogyasztani, és egyébként a napelemből is fogunk kapni némi teljesítményt, szóval itt azért a 7 kW-ot azért ki kellene szedni a készülékből mindenféle gond nélkül. Többet nem nagyon, mert hogyha akkuból akarjuk kiszedni, akkor nem fogjuk tudni, egyszerűen letilt a szekrény. A lítium pakkom. Kezdjünk akkor a kompresszorral. És akkor még adunk az érzésnek. Húha! Húha! 8 kW-nál járunk. Be se indítottam mindet, még egy szabadon van. És egyébként minden további nélkül. Na most, hogy ne legyen probléma, látom, hogy elbírja. Így azért már jók vagyunk. Legyen kicsit csend, köszönöm. Azért van hangja a készüléknek. Tehát a készülék az brutál erős. Csak azért kapcsoltam le, nehogy lemenjen ez a biztosítékom, meg a szekrénybe lévő biztosíték. Mert egyébként nagyon kemény, és ugye napelemből egy ilyen körülbelül 2,5 kW-ot kapunk per pillanat ebbe az időjárásba, amilyen most van.
Tehát ilyen vaknapsütés. Éppen látom, hogy hol jár a nap, de közel sem nevezhető tökéletes napsütésnek. Szóval ez brutál, kiszaladt rendesen. Ezt jó megküldte egyébként így napelem és akku segítségével. Nagyon-nagyon kemény. Én elégedett vagyok a készülékkel, hogy őszinte legyek, tehát ezért így 8 kW-tól úgy kiterheltük, mint a húzat. És mertem volna tovább is hagyni, hogyha a biztosítékaink ereszti, ugyanis nem kellett volna, hogy semmi problémát okozzon. Azt viszont nem akartam megrizikózni, hogy itt leverjem az összes biztosítékokat mindenfele. Úgyhogy elégedjünk meg ennyivel most így első körben, hogy megy. Ez nem gatyázik alapvetően. Ahhoz, hogy durvább teszteket tudjunk csinálni, ahhoz az ampermérőt ki kell hagyni a buliból, ugyanis hát csak nem kellene azért eltüzelni. És természetesen a akkuoldali ampermérőnk is szűk keresztmetszet lesz, mert 200 amper fölé is be tudunk menni, ha csak akkuból akarjuk kiterhelni ezt az egész mindenséget. Nem készültem ilyen nagyra, nem baj, majd bővítünk egy kicsit, hogy erősebb legyen. Lesz majd egy nagyobb tesztpadunk, ahol sokkal nagyobb ampermérők fognak rendelkezésre állni, és remélhetőleg több aksi is, amit jobban lehet terhelni. Lássuk azt a dolgot, hogy lesz-e negatív energia irányunk, amennyiben bekapcsoljuk a submódot. Ezt gondolom nagyon sokan várják, én is fő attrakcióként tekintek erre a dologra, ugyanis ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Jelen pillanatban SB User módban vagyunk, és egyébként nincs is semmi probléma. 3,7 watt a hálózatból vételezett, nyilvánvalóan nem használjuk, ez csak egy ilyen készenléti, és szépen P pozitívban maradt meg nekünk a kis órácskánk. Gyönyörű szépen látszik. Az is látszik, hogy ugye a hálózat az 220 voltot szolgáltat, 230 jelen pillanatban a kimenőnk, a sárga oltárunk fogja a hálózatot szimulálni, tehát azért van 220 voltra állítva, hogy lássuk a különbséget, amikor átállunk, akkor ez a 230 volt 220 voltra fog változni. Hosszú entert nyomok, hogy ugye belépjek a menübe. Egy le, és akkor itt kiválasztjuk szépen neki a submódot. És meg is történt az AC bypass, látható, lement 220 volt, igazodott a másik inverterhez. Lássuk akkor, hogy itt mi történik. Hát egy masszív P- kaptunk abba a pillanatba, illetve hogy pár másodpercnek el kell telni hozzá, mert azonnal nem jelzi a készülék se. Tehát fel van ez készítve azért, hogy nem minden egyes kis visszarúgásra azonnal negatív energiairányt mutasson, de ez bizony masszívan P-, és ahogy látom, ez a 30 watt körüli érték, ami eléggé labilis, ez befele megy a hálózatba, nem pedig len kifele jön a hálózatból. Itt mindjárt majd lemegy a sorozatszám. Hát masszív P- van. Tehát submódban egy az egybe betáplálás van. Gondolom, hogy ha elindítok neki egy fogyasztót, és azt hirtelen majd megállítom, akkor nagy valószínűséggel le is fog állni a sárga. Az az érdekes, hogy ilyen impulzusszerűen csinálja a dolgot, hogy vételez egy kicsit a sárgából, nem vételez, vételez egy kicsit a sárgából, nem vételez. Ilyen ugrálószerűen csinálja a dolgot. De lássuk akkor, hogy ha megáll a fogyasztónk, tehát ha elindul, és megállt a fogyasztónk, akkor a sárga az meg fog állni valószínűleg 8-as kóddal. Tehát most először elindítok neki egy 1,5 kW-os fogyasztást. Egyrészt lássuk azt, hogy hogy működik a kiegészítés. Tehát megrántotta a hálózatot, és szépen elkezdi azt ledolgozni. Minden további nélkül nagyon szépen csinálja a dolgát, 100 valahány watt az a hálózat irányából jön, és a többit teremti ő elő, szóval nagyon jók vagyunk. De mi történik akkor, és át is mentünk P pozitívba egyébként rögtön. Tehát ilyenkor már nem táplál be, ha nincsen üres járatba a készülék, akkor már abba is hagyta a negatív energiairányt, de én megállítom most a fogyasztómat.
Hát igen. A tüske az van konkrétan. Ugye el is ment a hálózatunk. Jó. Akkor most fogunk csinálni egy másik kísérletet. Mégpedig len, hogy teszek egy fogyasztót az inverter elé, konkrétan az inverter bemenetére. Egy 50 wattos fogyasztóra gondoltam, hogy akkor eltűnik-e a P-, vagy nem. Tehát továbbra is submódban vagyunk, továbbra is megvan a P-unk. Nagyon-nagyon érdekes egyébként, hogy nem veri le 8-as kóddal a sárgát azonnal, csak akkor, hogyha fogyasztó áll meg. Azonban most akkor elindítok egy fogyasztót az inverter előtt, konkrétan 50 wattos fogyasztást kezdeményezek. Magyarán mondva, ami innen visszajön, és be akar menni a villanyórába, az ne tudjon bemenni, hanem azonnal használódjon is fel. És így ebbe a formába már látható, hogy 26 watt, 8 watt, tehát valamennyi mindig jön a hálózatból, és masszív P pozitív lett az eredménye. Tehát innentől kezdve már nem vagyunk P-ba, de ez egy ilyen nagyon-nagyon labilisan, ha ezt így 5 wattig le tudja verni, ilyen 55 wattokat is dobál vissza a hálózat irányába. Hát ez a kettős mérőket egyébként rendesen meg tudja bolondítani alapvetően. Ezt a fajta órát nyilvánvalóan nem bántja, csak P-ba csalja, és mutatja, hogy negatív energiairány van. A két regiszteresnél viszont fogja regisztrálni azt is, hogy mennyi ment be. Tehát, hogyha megfelelően sok ideig vándorol be 50 watt a hálózat irányába, akkor technikailag bajok lesznek. És nem éri meg használni. Semmi szín alatt sem. Tehát tenni kell ellene mindenféleképpen, hogy ez így jó legyen. Egyébként most, hogyha a sárgához megyek, akkor láthatjuk azt, hogy azon a határon van, hogy mindig van fogyasztás az inverter felől. Tehát eléri a nullát, de nem megyen át mínuszba. De ugye ez a hivatalos mérőeszközünk, ez a kis villanyóra, tehát erre kell hagyatkozni. A fontos az, hogy most ezzel a 50 wattos kis fogyasztóval, ami folyamatosan 50 wattot teszik, jelen pillanatban ez egy izzó, ezzel csak azt értem el, hogy submódban nincs betáplálás, akkor sem, amikor teljesen üres járatban megy az inverter, tele van az aksi és süt a nap. De nem kell süssön, jön be megfelelő teljesítmény. Elindítok egy fogyasztót, ugye elkezdjük húzni a hálózatból a villanyt, és szépen elkezdi ledolgozni. Nagyon szépen ledolgozza egyébként, igazán. Erre egy szempanasz nincs, ez nagyon szép. És hagy tartalékot maga mögött. És P pozitívba vagyunk természetesen. Na most, ha én megállítom a fogyasztómat, akkor megint egy akkora tüske szaladt vissza, hogy az inverterem az megállt. A nap a mai napon nem volt hozzám kegyes, és nem akart kisütni azért sem, pedig itt van ez a hatalmas erőgép, és én meg akartam rendesen járatni. Na mindegy is, 3-4 kilowattot kaptam mindösszesen a 2 stringből összesen. Hát úgy rendesen nem sikerült megjáratni, attól függetlenül viszont még egy teszt hátra van, mégpedig len, hogy mi a helyzet akkor, ha csak napelemet kap a készülék, mert ígéri a brosúra azt is, hogy akku nélkül is tud üzemelni. Szépen villog is egyébként a BP, mint battery pack nincs ott. És ugye egy kis ikonocska is van ott, még nem tudom, hogy az olyan látszik a felvételen. Már lássuk, hogy elindul-e a készülék, vagy sem, vagy mi történik. Egyelőre nem látok semmit, de az is igaz, hogy be kellene kapcsolni. Így mondjuk talán el is fog indulni, így is van. Nagyon baba, meg is jelent szépen a 230 volt. Na lássuk, hogy bebírjuk-e röffenteni. Önmagába csak napelemmel ezt a pici kis hősüsit. Nem bírjuk, nem kapunk annyit napelemből. De akkor, ha már ez a teszt van, akkor azt mondjuk neki, hogy adunk neki hálózatot. Technikailag, még egyelőre csak napelemről megy, most adok neki hálózatot. És akkor innentől kezdve technikailag ugye akku nélküli üzem van, jelen pillanatban
Nem tudom, hogy milyen módban van a készülék, de mindjárt kiderítjük. Submódban van. Na, ez kell nekünk gyakorlatilag. Lássuk akkor, hogy mi történik itt. Konkrétan 100 wattot fogyaszt a készülék, illetve hogy hát 50 watt elmegyen világításra, mert a sárga akkor 1 percenként fog megállni, hogyha itt a betáplálást nem szüntetem meg. De lényeg az, hogy ha most én elindítom a kijelzőimet, a hősüsimet, akkor szépen a hálózat elindítja a fogyasztót, és ő szépen ledolgozza egy az egyben minden gond nélkül, amennyire bírja természetesen. Mondom, nincs valami nagy napfényünk, egyébként 216 volt jön be az egyik stringből, már csak 174 egyébként, nagyon-nagyon borul meg fele a nap. 100 watt, innen meg 500 watt. Tehát technikailag jön be annyi, hogy a hősisimet ellássam villannyal teljesen, de az inverternek az MPPT-je nem tud olyan hamar reagálni a hirtelen fogyasztás növekedésre, tehát hálózat kell mindenféleképpen ahhoz, hogy akku nélkül tudjuk üzemeltetni, viszont ebben az esetben betáplál az inverterünk. Igen, megállítottam, le is vert a sárgát, akkor át rárugott. Csak nem hagy nyugodni a gondolatmenet, hogy itt van ez a szép nagy inverter, és én nem tudom kiterhelni. Hát egyszerűen, hát majdnem rémálmaim vannak szó szerint, hát nem igaz, hogy nem bírjuk megterhelni normálisan, hát ugye 100 ampernél letilt a szekrény, ez itt a fő probléma. Szóltam kedves barátaimnak, hogy segítsetek már ki valami akuval, hoztak, ott van lent egyébként, a radiátor mögött, meg a kompresszor mögött, és rákötöttük. Hát ez már nem is a madzag kategória, meg a drót, a slag kategória. Na jó, de itt most valóban meg akarjuk nézni, mikor beszáguldoznak azok az amperek, mert most be fognak tudni száguldozni, bírja az inverter, vagy nem bírja az inverter. A szűk keresztmetszet nagy valószínűséggel az amper mérőnk lesz, ugyanis egy kompresszor indítás gyakorlatilag jelen pillanatban úgy kicsapja az órát, hogy ez nem kifejezés, de én ezt 7 kW körülre akarom rárántani. Már magát a kompresszort. Most járunk 3,29 kW-nál. Öt kilowatt. 7,5 kW-nál járunk. Bírja vagy nem bírja? Tudok kompresszorozni, vagy nem tudok? Tudok! Ez inverter! Odas neki! 200 amper körül járunk. Figyelj! És viszi. Ez igen. Nagyon tetszik. Amúgy villog a 7-es kód, hogy azért érzéssel, öcsém. Ami azt jelzi, hogy egy kicsit túlterhelésben vagyunk, illetve nem túlterhelésben, de ezt a nagy teljesítményt nem hosszú ideig akarja ő majd leadni nekünk. Nyilvánvalóan a védelmek aktiválnak attól függetlenül. Megvárjuk, hogy felteljen a kompresszor. Egyrészt szükségem van rá, másrészt ki kell bírni a készüléknek, mert jó készülék. Egy erős készülék mindent kibír. Ha nem, akkor szépen fog tiltani. Azért vannak a védelmek. Az akunk az meg bika. Hát ez... Figyeld meg, 60 amperre ki van akadva a mérő. Mekkora hatalmas már! Így van, visszahet. Én azt mondom, az inverter átment a vizsgán. Akkor, ha már így felvérteztek engem ennyi sok akuval, akkor most azt akarom megnézni következő tesztben, hogy
Ha én elindítok egy ilyen 7 kW-os fogyasztót, ami úgy sokáig megy, akkor hogyan fog viselkedni az inverter? Nyilvánvalóan ez neki nem kéne, hogy problémát okozzon, ugyanis alapvetően ilyen 7,5-8 kW-ot minden gond nélkül folyamatosan tudnia kellene. De most meg fogunk nézni egy ilyen dolgot, és még az ampermérőnk is túlélte, hogy nézem. Na ez nagyon örvendetes hír egyébként. Hú, ezek úgy fújnak itt, mint a veszedelem, illetve hát ő még nem melegszik annyira, de ő tolja a meleget. Itt is hömpölyök felfele a meleg. Nagyon adja. Egy autótöltést akarok kezdeményezni, hogy lássuk, hogy milyen az, amikor húzamosabb ideig járatjuk az invertert. Konkrétan valami történt, lecsapta a biztosítékot. Lecsapta a biztosítékot! Nem az inverter fáradt el, a biztosíték fáradt el, nézd meg! Visszakapcsolom és megyen tovább, 20 amperes C-is biztosíték. Ezen rángattunk át 7,5 kW-ot már több perce. Na, kap egy normális biztosítékot és töltünk autót. 32 amperrel. Elindult a dolog, kérem szépen, ott van 230 volt az, ami elindul az inverterből, 6,6 kW. Itt van, tehát nagyon jó a fogyasztásunk. 52 volton van per pillanat az akupakkunk, 141 amperrel merítjük, 140-nel. Na lássuk, hogy mi a helyzet odakint. Én 32 amperrel engedtem meg neki a töltést, úgyhogy megnézzük, hogy ide mi ér ide. De 2.30 indul el. Reméljük, hogy oda tudunk fókuszálni, hogy látszódjon is. 228 volt, hát 2 volt feszültséges és belefér. 29 amperre töltő, 6,7 kW. Hát ezt ő visszaigazolja, hogy ez annyi gyakorlatilag. És 1,8 kWh már bele is ment szépen chargingol. Alapvetően a Datsun egyfázison természetesen, hát egyfázisú inverter lévén. Szóval hát ez nem mutatja, hogy mit kell csinálni. De hány százalékon van, azt mutassad te. Ott ezt a visítozós fajtádat te. Rád verek olyat. 68%-on van. Vagy látszik a kamerába, vagy nem tudom. Na, de szépen tellik, az a lényeg. Na, te ütsél, öcsém. Majd jövök. És hogy mi a legjobb ebben az inverterben? Az, hogy jelen pillanatban 32 amperrel töltünk autót, ott van 141 ampere merítésünk. Igen, a volt amperrel mutatja, ott van a kilowatt is attól függetlenül. És nincs ilyen gondod, hogy ja Istenem, főznék egy kávét, hát de most már kiakad az inverter. Nem fog kiakadni, kérlek szépen elindítom. Minden gond nélkül, kicsit feljebb kapcsol gyakorlatilag a ventilátor. Minden gond nélkül. Simán. Nincs probléma. Lazába. Hát ez fergeteges. Ez a dolog nagyon-nagyon fergeteges. Szóval, ez ment egy finom kávé. Gyorsan megmelegszik a víz. És az inverter minden gond nélkül kiszolgál bennünket. És természetesen még csak 7 kW-nál járunk. Valamivel felette, ugye, de mindjárt, ha megmelegedett a víz, akkor alacsonyabb lesz a teljesítmény. Tehát még nem is maxoltuk ki technikailag. Na most lesz megmelegedve a víz. Kész is, úgy látom. Abba hagyta a villogást. És minden gond nélkül, most ugye visszaestünk 6,6 kW-ra. Mindjárt elkezdi majd melegíteni a vizet. És akkor megint visszamegyünk 8-ra. De 8 kW-nál még mindig van benne tartalék. Tehát a 8 kW-ot tartósan le tudja adni. Hát ez 80%, ugye a 10 kW-nak csak a 80%-a. Ezt minden gond nélkül leadja. Hát, gyerekek, ez ment egy finom kávé. Jújjúj. Mikroszilver ajánlásával. Ez egy brutálisan jó készülék, nekem ez nagyon tetszik.
el tudnák képzelni egy ilyet a hétköznapokban. Gondoltam, ránézek már kamerával is, hogy mi a helyzet. Kiszolgáló egységeink egyáltalán nem melegednek. Semennyire sem. Kanócok azért nem hidegek, attól függetlenül. A kávéfőző az meleg mellette, mert ugye abban még meleg a víz. Másik inverter az tök hideg. Tőle balra pedig ott van a kis villanykályha. Természetesen a villanykályha az most nem erről az inverterről megy, a 10 kW-osról, az az enyémről megy. Viszont a kanócok azok nem hidegek. Ott 38 fokos gyakorlatilag. Melegebb a kanóc, mint én. Ki vagyok hűlve, vagy mi a helyzet? És akkor ugye így nézünk ki, az inverter teteje az egész kis hideg. Ugye ott alól melegebb valamivel, hát nem kirívóan meleg egyébként, a 34 fok gyakorlatilag a kábel. Ami érdekes, hogy nézd meg, hogy szívja be a hideg levegőt a ventilátor. Wow, de érdekes ez a dolog. Tehát itt érzem a hatást, hogy itt befele szívja a levegőt, ugye alulra fele fúj ki. Kegyetlen jó, tegyünk csak egy másik palettát. Igen, az inverter hátulja melegedik egy kicsit itt. Hát közel sem meleg, csak melegedik alapvetően. Kérem szépen, az a csúnya helyzet adódott elő, akkora hatalmas az inverterünk, és akkora hatalmas az akupakkunk, nem bírjuk lemeríteni. Hát nézd meg, kirángattunk belőle 10 nem tudom hány kilowattot, még mindig 51 volton vagyunk. 2,8 kilowattal megyen, hát nézzük meg akkor a dolgot, hogy konkrétan hanyadán állunk, mennyi ment pontosan az autóba, mert itt van még tölt, de hát már ez is lelassított gyakorlatilag, nagyon remélem, hogy látszik, bízom benne. 20,3 kWh ment eddig be, és teljesen visszalassított itt nekem 12 amperre. 3 óra és 9 perc alatt. Tehát majdnem tele van az autó. Hát ezt nem hiszem el. Mekkora fogyasztót hozzak, hogy ki tudjam terhelni normálisan az akukat meg az invertert? Megnézzük, hogy mit mond. Warning azt mondja. Hát, ha megmutatná, nem akarja ez megmutatni, akármit csinálsz vele. A Datsunék nem arra vannak, hogy megmutassák. 98%-on van. Azt a... Hát... Csalódott vagyok. Azt hittem, hogy le fogom tudni meríteni az akupakkot, és rendesen megtesztelni az invertert. Csalódás ide vagy oda. Ez van, az autó feltelt. Az inverter kibírta, az akupakkok csomó tartalékkal maradtak, nem merültek le, ahogy az meg volt tervezve. Ez van. Összességében kitérhetünk arra dologra, hogy ezen 10 kW-os inverter nagyon-nagyon jó választás szigetüzem esetén, hálózattal együttműködve betáplál sajnos, tehát nem sikerült megoldani úgy, hogy kiegészítő módban szépen működjön. Ami nagyon-nagyon szomorú számomra egyébként, hogy USB módban is betáplál, tehát hogy azt a részét én még megérteném, hogy submódban egy kicsit nem úgy viselkedik a készülék, ahogy kell, de hogy hálózati módban se úgy viselkedik, ahogy kell, ez már probléma gyakorlatilag. Tehát hálózatot kötően rá számoljál vele, hogy problémák lehetnek. Ez van. Sajnos nem tudok jobbat, szigetüzemű részére viszont nincsen panaszom, nagyon szépen terhelhető. Természetesen megfelelő akupakkokat kell alá helyezni ahhoz, hogy szigetüzemben normálisan rángatni lehessen. De most kicsit kitérhetünk akkor erre a dologra, hogy 10 kW-os az inverterünk. Mindig mondogatom a kis aranyszabályomat, hogy legalább 2-ször akkora akupakod legyen, mint amekkora az inverteret. Tehát ő 10 kW-os, 20 kWh akupak alatt nem fog hatékonyan működni a rendszered, de
hogy jól működjön a rendszered, a 3-szoros szorzót kell hozzáadni, és akkor látod, odaállok 60%-os töltöttséggel az autóval, és még le sem merült az akupak úgy, hogy egyáltalán nem adtunk neki napelemet, direkt. Tehát... Na, ez van. Legközelebb, ha kapok egy ilyen nagy invertert, akkor lemerítem az autót teljesen, hogy tudjuk megoldani ezt a dolgot most már, mert én nagyon szívesen megnéztem volna, hogy merül le ez az akupak. Na de erre a videóra tényleg ennyit. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és egyébként nézz vissza később is, mert hatalmas fejlesztések előtt állunk, és olyan dolgok jönnek ezután, ami, hát igencsak újdonság lesz a csatornán. Na csá!